Sziasztok! Köszöntelek titeket itt, a Maconkai víztározónak a gátján. Számomra ez egy nagyon emlékezetes helyszín, hiszen tavaly itt rendezték meg az első metódvilágbajnokságot, holott mind csapatban, mind pedig egyéniben felálltam a dobogó legfelső fokára. Ráadásul idén, 2022-ben, 2 hete itt rendezték meg a 4. klubcsapat országos metódbajnokságot. Csapatunk, a Marosmix Varteland felálltott a dobogó legfelső fokára, immáron harmadjára a 4 évből, és ennek a legfontosabb része talán itt történt a gáton, meg ez a legemlékezetesebb, mivel sehol máshol nem mondhatjuk el az országban, sőt talán a világban sem, hogy ekkora testű nagypontyokra kelljen horgászni, mint itt. Itt a nagy testű ponty nemhogy 10 kg, majdnem, hogy közel van a 20-hoz, mint a 10-hez. Ami még nagyon speciálisá teszi ezt a versenypályát, hogy egy csapatverseny általában 4 fősek, és a 4 szektorra bontják, a 4 szektor az 3 teljesen különböző vizen van. Ezen a gáton található 2 szektor, az A, B, a C szektor van ott mögöttünk egyik kis vizen, a D szektor pedig az előtározó, az tőlem most jobbra található, az a D-nes szektor, és általában ezekre 1 hét alatt kell felkészülni, de sajnos egy időnk nem szokott lenni egy horgászverseny, hogy mind a 4-et bejárjuk külön-külön, ezért el kell döntenünk, hogy hova nem jövünk esetleg, vagy melyik vízre nem folytunk annyi energiát. Ez a gát, mivel itt volt a világbajnokság, ezért tavaly horgáztunk 20-25 napot, idén az országos bajnokságon, a Marosmix Varteland, itt 1 percet sem edzett magán a verseny hetén, ezért nem nagyon tudtuk, hogy mire számíthatunk, próbáltunk a VB-s tapasztalatokra hagyatkozni, amit most megpróbálok nektek majd megmutatni a mai nap folyamán. A későbbiekben majd megmutatom, hogy hogyan etettem, hogyan horgáztam, hova horgáztam, de most keverjük be az etetőanyagot. Akkor meg is mutatnám, hogy is csináltuk ezt 2 héttel ezelőtt a magyar bajnokságon. Mint láthatjátok, ez egy elég extrém mennyiség a metódhorgászatban, az 1 zacskó helyett most ez nagyjából olyan 7-8 zacskó, nem tudom pontosan, mert 2-es pelletből hoztam magammal 6 zacskót, azaz nagyjából ilyen 6 litert, ezeket most ki is bontanám. Egy zacskó. Ezek egyelőre csak és kizárólag 2 mm-es peletek. Mindjárt hozzáadom a 4-eset, és azt is elmondom, hogy miért. És a 6. zacskó, egyben az utolsó 2 mm-es. És most adom hozzá a nagyjából 1 liter, másfél liter 4-es peletet. Ez kereskedelmi forgalomban még nem kapható, majd az idei évnek a végén, vagy talán jövőre biztosan a polcokon is megtalálható. Ezt azért gondolom fontosnak a sok 2 mm-es pelet között, mert ezt még megeszi a kis hal, vagy elveszik a fenéken. Ez azért egy kicsit stabilabb, nehezebb, nagyobb dolog, így nagyobb pontyoknak, amik itt mondjuk foghatók, ez a 10-15 kg-s méretnek, marad valami a fenéken. Ebből biztosan. Szóval ezt most hozzá is öntöm. Megpróbálom elkeverni úgy, hogy mindenhol egyforma legyen a 2-es és 4-es pelet aránya. Ebből az elkevert peletkeverékből én most kiveszek 1 litert, amit pontosan kimérek. Ezzel fogok majd ráhorgászni az etetésre. Ezt teljesen máshogy fogom megvizezni, pontosabban ez egy kicsit szárazabb állagú lesz, mint az a pelet, amit etetni fogok. Ezt vizesebbre keverem, a horgászós peletet pedig szárazabbra, hogy egy kicsit később bontson a kosárból, biztosan megvárja a nagy testű halat, míg a vizes pelettel az a célom, hogy gyorsan kibontson majd a kosárból, amikor etetek. Ez így most körülbelül 7 liter pelet, mert ugye kivettem az 1 litert, úgy volt 8. Ezt most ehhez öntöttem nagyjából 2 liter vizet, amit most megpróbálok megint elkeverni. Ezzel most várok egy kicsit, addig bekeverem a horgászós peletünket, ami semmiben se különb, csak annyi, hogy kevesebb vizet fog kapni. Itt ugye tudom az arányokat, ez 6 liter, 7 liter pelet, meg 2 liter víz. Ezt pontosan nem fogom tudni megmondani, ezt én csak úgy érzéssel fogom csinálni, de ennek lényegesen szárazabbnak kell lennie, mint az etetős peletnek. A szín árnyalatbeli különbségen is jól látszik,
hogy a horgászós pelettünk az mennyivel szárazabb, mint az etetős. Az etetős, mivel több vizet kapott, ezért az úgy kibarnult vagy kifehéredett, míg a horgászós pelettünk megmaradt ilyen jó fekete. Azt gondolom, hogy az alapozetetés sok helyen fontos, de ha valahol nagyon fontos, az itt van. Ez a tó egy boilies tó, mögöttünk is jól látható, hogy boiliznak. Egész nap dobják ezt a nagy spombot, azt az úgynevezett rakétát, és én megpróbálok olyan gombócokat rágyúrni erre a speciálisan kialakított kosárra, hogy a hangja az hasonlítson a spombére, mert itt a halak, valószínűleg, ha belátnánk a víz alá, azt láthatnánk, hogy becsapban ez a nagy gombóc, vagy ez a spomb, és már messziről 10-15 méterről megindul a becsapódás helyszínére a hang miatt. Ezért az én gombócaim törekednek, pontosabban én törekedek arra, hogy az én gombócaim olyanok legyenek, mint a spomb. Ezt most meg is gyúrom, és megpróbálom szemléltetni, hogy ez mekkora is. Amiről beszélek gombóc, az nagyjából ekkora. Ennek van olyan hangja, mint a spombnak. Mindazok mellett, hogy a mennyiség is fontos, szóval nem csak a hang, hanem a mennyiség is fontos. Ebből a gombócból elég dobnom egy 3-4 alapozetetésnek, míg mondjuk, hogyha csak a borda közé gyúrtam volna, akkor abból meg kéne dobni 10-15-öt, hogy ez a mennyiség menjen be, és azt a hanghatást pedig el se érem vele. Ezért ekkora gombócból fogok dobni egy 4-5-öt, megpróbálom, fontos szerintem, hogy egy helyre, de főleg a sáv fontos, mivel ez boilies tó, ezért szerintem nem a hosszanti irány, ami fontos. Etetésnek a széle számít a bal és a jobb pontja közötti távolság. Megpróbálom bedobni egy 1-2-3 méterbe, amilyen jól sikerül, majd meglátjuk, az 1 méter lesz, vagy 4 méter, de amit még fontos kiemelnem, az a távolság. Itt majd jól látható, hogy a boilisok is ilyen törekednek arra, hogy minél beljebb. Ők ezzel a spombbal ilyen 80-100 métert érnek el. Én ezzel a távolságomat a kettő közt határoztam meg, 90 méterre próbálom megdobni ebbe a szembeszélbe ezt a nagy gombócot. Bedobtuk az alapozetetést, azt hiszem 6 vagy 7 gombócot dobtam, ahogy említettem is. A lehető legnagyobb horoggal kezdek, amit a szabály enged, ez egy 10-es méretű korumhorog, és erre tettem egy 8 millis Széria Walter fehér csoki golyót, és ezt most, ahogy említettem is, a szárazabb horgászós pelettel fogom megtölteni, és dobom be az etetésre, azaz a 90 méterre. És jó erősen megnyomom. Így, és remélhetőleg a szárazabb pelet az jobban benne marad, mint a vizes. A második dobásra meg is jött a nap első komolyabb hala. Az első dobás egy dévérkeszeg volt, igaz, hogy az is szebb, de ezen a tavon az ember általában nem dévérkeszegekért horgászik, hanem jó pontyokért. Kíváncsi vagyok, hogy mekkora lesz. Meg is érkezett az első halunk. Megmutatom, hogy mekkora.
A zsinórjelölő filc maconkán egy rendkívül fontos eszköz, mivel bevágás után itt a halak simán képesek arra, hogy lehúzzanak 20-30-40 méter zsinort, ezért nem az, hogy minden dobásnál, de rendkívül odafigyelek arra, hogy a jelölés rendkívül jól látszódjon a zsinóron, hogy ha a hal adott esetben lehúzott 20-30 métert a jelöléstől számítva, a falasztás közben vissza tudja akasztani a saját helyére, hogy ne kelljen üreset dobnom és keresgetnem a nem létező jelölésemet. Beszéltem már az alapozattetésről, horgászatról, csalikról, egy valamiről viszont még nem beszéltem, az a rátetés. Mikor tetek rá? Az evidens számomra, hogy ez ilyen nagy halaknál, ezen a vizen, minden egyes fogott halnál, egészen pontosan minden egyes fogott nagy ponynál rátetek. Ez azt jelenti, hogy 2-3-at, ugyanez a nagyméretű gombóccal, viszont ha nem fogok halat, akkor 3-4 dobás, az nálam 10 perceket jelent, szóval 3x4x10 perc mutatek rá, ez ilyen 30-40 percenként megy rá szintén ez a 2-3-4 nagy gombócnyi dobás. Mivel most fogtam egy halat, ezért most úgy, hogy rágyúrom azt a körülbelül mandani és narancs méretű gombócot, és megpróbálom bedobni ugyanúgy 90 méterre. Talán már láttátok, hogy a mai napra két fajta csajt hoztam magammal, egy rózsaszínt és egy fehéret. Igazából két csali ugyanaz, csak színben más meg ízben, de ami szerintem most elsősorban számít az az, hogy teljesen két különböző kontraszt. Eddig a fehéret használtam, mert világos napsütéses időjárás volt, viszont most az ég eléggé beborult, ahogy azt láthatjátok, ezért én most a rózsaszínt fogom feltenni, talán ezt a sötét, viszonylag koszos vízben jól fogják látni a halak. Ezért föl is szúrom, és most ezt fogom bedobni. Valószínűleg a nap utolsó halát fárasztom. Egy nagyon jó nap volt, nagyon jó ilyenkor visszaemlékezni a világbajnokságra, vagy a 2 héttel ezelőtti magyar bajnokságra. Megvan a nap utolsó és egyben a legkülönlegesebb hala. Egy szép ilyen arany vagy citromsárga kojpony. Köszönöm szépen, hogy a mai napon velem tartottatok.
Én ezt a mai horgászatot rendkívül élveztem, remélem tudtam mutatni pár hasznos tippet és tanácsot, amit a későbbiekben majd ti is alkalmazni tudtok. Sziasztok!